ő lenne az. Világítás. Látni. Index. Elő a hátul. Látszik. Jó. Oké. Féklámpa. Oké, másik. Első fékkel is működik. Duda. Gáz. Nem megy. Töltésjelző nincs. Az akkumulátorra. Jaj, még egy jön. Ez itt ilyen elég ilyen sufni tuning. Ez a töltője. Rendes áramra oda bele. Ez két pedál hozzá. Két ilyen rómos tükör, hát elég poros sajnos. Megcsapodottam. Láttam, hogy állt. Hát. Ennyi. Innen ez itt van meg. Jöve, ez a két darab. Ez van valahogy így itt, én nem is próbálkoztam vele. Ez akkumulátora. Itt lehet tölteni. A másik oldal az tökéletesen perfekt, azt lehet látni. Gumikban jó, mint van az első, az egy picit lapos, de van benne levegő, biztos nem defektes. A hátsó az nagyon jó, abban van rendesen. Ez az alja. Szemből így néz ki. Kerék nagyon jó, mint van. Hát ennyit erről. Fékek jók. Ez egy kicsit gyenge az első, de a hátsó az nagyon jó. Ennyi.